Tényleg. Bekötöm magam, be vagy kötve? Igen. Automatát szoktál vezetni? Nem. Nem. Akkor bal lábad, vagy szorítsd oda, ahol most van, vagy így húzd magad alá, tudod, nehogy reflexből kuplungani akarjál. Vezettem már, de... Ja. Tudom, a berögződés Igen. Jobb lábbal kezeled a gázt, féket, nyomj egy féket kérlek. Berakunk automatába. Pici gázzal induljunk el, innentől ő fog váltani, neked csak gáz, fék. És amíg itt kigurulunk, elmondok mindent tudni valót, jó? Viszont egy kortyot. Egészséged. Köszönöm. Szóval a tükröt én figyelem, neked nem kell majd. Jó. A kormányt már mindig két kézzel, hogy most is fogad, ez tökéletes. Oké. És igazából mindent mondani fogok. Rendben van. Honnan kell fékezni, azt elég fontos betartani, hogy meg is álljunk, Jó. be tudjunk fordulni, honnan tudsz gyorsítani, ideális íveket is mondom majd, úgyhogy igazából, ha mindent betartasz, akkor baj nem lehet. Rendben van. Ha utolérünk valakit, és lassú, akkor mutatni fogja, melyik oldalról előzzük. Na, itt mehetünk. Oké. Itt amíg tart a záróban az a vonal, azt ne lépd át, de közben gyorsíthatsz már. Tudod, ne érkezzünk be senki elé, aki gyors. Ha utolérünk valakit, mutatja, melyik oldalról előzzük. Jó. Én is mondom neked, csak akkor szabad előzni. Biztosak legyünk benne, hogy látjuk egymást. Itt jön egy nagy jobbos, és 3 kör, ugye? Jól emlékszem? Igen, jó. van. Gyere belső ívre. A kerékvetőkre nem menjünk Jó. rá, csak így mellette így tökéletes. Az utcai autókat szétrázott teljesen. Így tökéletes. Ide alá érkezünk jobb oldalra. Pici fék, itt meg lesz egy nagy balos, kifele lejtős balos, gyere be itt is szűken belső ívre. Fehér vonal mellett végig. Visszajössz balra. Rendben. Egy kis jobbos, így csak így érintőről. Oké. De belső ívre, utána át bal oldalra, és megyünk fel a dombra. Domb tetejében a jobb oldalra érkezünk. Majd ott fel meg kell fékezni, lesz ott egy balos, ami nem látszik még. Gyere ide jobbra. Oké, jövök. Innen kezdjél fékezni. Rendben van. Jön balos. És fordíts. Így, az lesz. Így jó. Balszerre gyere ki. Itt is belső ívben végig. Egy ívben végig, csak tartod a gázt ilyenkor. Majd most bal oldalra érkezzünk, maradunk bal oldalon. Most egy lassú jobbos balos, az S-kanyar a sikán. Azaz, jó. Bal, és utána megy jobb oldalra enged ki. Oké. Most majd jön a csiki-csuki rész, egymás után jönnek a kanyarok majd. És jobbos itt is egy éven végig, belső ívig. Vissza jobb szél. És jön a belső ív. Egy jobbos. Van hangja. Van, jó. És bal oldalon maradunk. Picit gyorsítasz lefele. De végén lesz egy nagy jobbos. Kezdjél egyet fékezni. Még egy picit, ne csúszunk el egy ívről. Azaz. De jobb oldalra a kerékvetőhöz érkezik. Ezt is megfékezed egy nagy balos, visszafordító jön. Gyere belső. Az egy éve végig. Tartod a gázt. A bal szélre elkezdünk. Most ugyan ilyen csak jobbosba, és utána jön a célegyenes. A célegyenesnek majd a bal oldalán megyünk. Oké. És egy gyalogos hétig tudsz gyorsítani, ott el kell venni a gázt, és a végén majd mondom, onnan fékezünk. Itt a legnagyobb a tempó, hogy így fontos jót fékezni, gyorsítatsz. Innen vedd el a gázt, kezdjünk el lassítani. Még egy pici, mert meglátod, hamar odaérünk. Még fékezzél. Még fékezz, mert mindjárt itt vagyunk, látod? Hamar Oké. Onnan nem tűnik. Aha. Nem érzékeled, de hamar ide érsz. Kilométer-órára se tudtam nézni. Jobb volt, hogy... Nem is lényeg, de amúgy 200 fölött volt szerintem. Azt... Vitalmi. A lényeg, hogy élvezd. Sebesség. Hát azzal nincs hiány. Sebesség az csak egy mellékes info. Dobra fel, és akkor megint jobb oldalra érkezünk.
vissza bal oldalon is. Köszi. Most jön majd a sikán, hogy lassan kell. Ott most valószínűleg szerintem a tulaj vezeti, úgyhogy Ja, aha. azért kicsit gyorsabb. Azért ilyen gyors. Igen. Közelebb, csak a, tudod, hogy az